estét kívánok, kedves hölgyek és urak, kedves közönség, irodalom és műfordítás és Nádasdy Ádám kedvelő közönség. Én Barna Imre vagyok, majd mindjárt tisztázzuk, hogy miért vagyok itt. És hát most állva kezdjük Ádámmal, ami egyébként régi ilyen szereplős múltunk is van, úgyhogy talán még fel tudunk ebből idézni valamit. Mert hogy ugye a látási viszonyok nem tökéletesek. És kiabálnunk is kell ugye ezek szerint. Igen. Igen. Bocsáss meg. Igen. Kedves közönség, ha van olyan fiatalabbak, vagy fiatalabb lelkületűek, akik nem bánnak a földre ülni, jöhetnek előre, mert arra itt bőven van hely, és akkor legalább látjuk egymást, és tessék nyugodtan fölkerekedni, és ide telepedni előre, hogyha van olyan, aki ezt szívesen megteszi, hát örömmel látjuk. Köszönjük szépen! Szóval hát ilyen prezentátori minőségemben kezdeném természetesen ezt az estét. Úgy tudom, hogy a meghívón én mint műfordító vagyok helyesen feltüntetve, és hát ez így van rendjén. Ugyanakkor fölmerült bennem a következő kérdés, hogy ugye már jó párszor előfordul, mit tudom én, az ember szerepel valahol, ami inzertet akarnak oda tenni, foglalkozásra, és már volt, hogy el kellett gondolkodni rajta, hogy most akkor mit írjanak oda. Már, és Ádámtól először is azt szeretném megkérdezni, hogy számára mennyire evidens az, hogy Nádasdy Ádám műfordító. Nekem a műfordítás az egy, mindig úgy tekintettem rá különböző munkahelyeimen, vagy minőségemben, hogy ez egy olyasmi, mint egy ilyen kétkezi munka, mint amikor valaki szabad idejében műbútorasztalossággal foglalkozik, vagy kertészkedik. Tehát akkor olyan jól meg lehet fogni, hogy valamiből valami lesz. Ott van egy nyersanyag, amit valamit csinálni kell vele, és akkor lesz belőle valami, amit úgy ellenőrizni lehet, és meg lehet fogni, és működik. Ezt jól látod. Na most te azt mondod ugye, hogy például azt mondod mindjárt a könyved bevezetőjében, azt mondja, a fordítás sokat jelentett az életemben, az évek haladtával egyre jobban eluralkodott a tevékenységemen, mondod. Ezzel kvázi, hát azt sugalva, hogy azért nálad ez egy, tehát nálad is ez valamilyen mellékes dolog volt eredetileg. Hát igen, nem erről volt szó, vagy nem így indultam, mint bölcsész hallgató, meg aztán fiatal bölcsész, persze vállaltam fordításokat, hát az vele jár dologgal. Giotto életéről és munkásságáról egy nagyon szép albumot lefordítottam, tudományos igényű album volt, centiméterek, anyagok, mit tudom én. Meg, mit tudom én, kaland, regény, ilyesmi, hát ami adódott. De azt tényleg nem gondoltam, hogy ez egyre fontosabb lesz nekem, és hogy talán a lexikon 100 év múlva a nevem mellett lehet, hogy első helyen azt fogja mondani, hogy Nádasdy Ádám éltettől eddig fordító. Ezt nem tudom, mert majd meglátjuk, hogy ez hogyan. De mert hát végül is a polgári foglalkozásom nyelvész. Én publikáltam rendes tudományos nyelvészeti cikkeket, könyvfejezeteket, tanítottam nyelvészetet, de aztán egyre jobban jöttek a megbízások fordításba, és megmondom őszintén, jobban éreztem magam, jobban úgy éreztem, hogy érdekesebbet tudok csinálni, vagy hát ha szabad így fogalmazom, hogy azért teremtett az Isten, hogy ezt csináljam. Valahogy, mintha valaki mondjuk tenor szerepekben lép föl, és egyszer csak rájön, hogy a bariton az sokkal jobban megy neki, hát akkor énekeljen azt. Hát igen, az, hogy a polgári foglalkozás, hogy nyelvész szó szerint, ezt is mondott, ha jól emlékszem a bevezetőbe, az én preparált példányomat elfelejtettem elhozni, de készültem. Igen, ezt mondod. Sőt, például volt egy nagyon nagy sikerű, igazán nagyon nagy sikerű és csodálatos rádióműsorotok a nemrég elhúnyt Kálmán Lászlóval, ott mindig nagyon szeretett hangsúlyozni, hogy te egy nyelvész vagy, senki ne gondoljon valami mást. Igen, nem igen, tudom, igen. Szabad-e gondolni, hogy költő vagy például, de nem szabad. Ott is, akkor nem szabad. Ott is, akkor. Igen. Hát, na, most ez itt, hát igen. Igen. Egyébként itt hátul kaphatók a verses köteteim is, melyeket figyelmükbe ajánlok, de hát most nem ezért vagyok. Jó, de hogyha egy verses kötetet bemutatója zajlana éppen, akkor szabadna azt mondani, hogy te nyelvész vagy?
akkor, vagy akkor hogy van ez? Nem, mert az nagyon más. Hát igen, nincs köze valójában egymáshoz. Persze mindig a nyelvvilágán belül mozgok, általános nyelvmunkás vagyok, mert hát a tényleg minden csak a nyelvvel kapcsolatos. Mert volt olyan, aki azt mondta, hogy ó, maga annyifélét csinál, de azért ez nem annyiféle, ez nem olyan, mintha orvos lennék, vagy építész lennék, és egyben verseket is érnék. Szavakkal foglalkozom. Hát igen, szavakkal, hangokkal, szótagokkal, ugye versfordításban, vagy versírásban. Igazán van, igen. Volt régen még a Facebook elődje egy ilyen IV, azt hiszem, hogy csak akkor lehetett becsekkolni, hogy az ember beírta, hogy mi a foglalkozása. Én akkor azt írtam, hogy szavakkal foglalkozom, ennél nem akartam konkrétabb lenni, de igazad van, az ember nem csak szavakkal foglalkozol, hanem hangokkal és ragokkal is. De például igen, mi vagy, Imre? Szavakkal foglalkozom. De azért te kiadóigazgató is. De hogy vagyok kiadóigazgató? Voltál sok évig, ugye? Hol az már? Na jó, de most nem is abban. Jó, hát katona is voltam Hódmezővásárhelyen. Nem úgy értem, de hát az, hogy könyvkiadó vagy könyves voltál sok éven keresztül, ugye? Hát azért az egy mesterség. Igen, de ez azt hiszem, hogy ez a szavakkal foglalkozás, ez egy sokkal mélyebben rejlő dolog, és ez, igen. Ugyanakkor még egy picit haforcírozom ezt az indító kérdést. Egy hosszabb beszélgetést hallottam veled, azt hiszem, hogy végig a nem Shakespeare-ről, hanem csak a Dante fordításodról volt szó, de ez lényegtelen abból a szempontból, hogy a beszélgető partnered azt mondta neked, hogy az isteni színjáték az életed főműve. És te nem tiltakoztál ez ellen, hogy ez a fordítás életed főműve. Lehet, hogy ez így van? Lehet, hogy ez így van. Mert ez akkora nagy, és tényleg nehéz munka volt, és szép munka volt. Igen, Imre. Igen. Ha lehet, hogy halálom pillanatában, vagy hát előtte el fogok gondolkozni, hogy na hát akkor mi volt ez, és lehet, hogy azt fogom mondani, hogy jó, hát igen, meg ez nem volt, meg az nem volt, meg így nem, de az isteni színjátékot megcsinál. És akkor a költő éned nem berzenkedik ez ellen? Nem. Mert lehet, hogy abba... Én nagyon szeretem a verseket, amiket írok, és tessenek megvásárolni, és elgondolkozni. De tényleg lehet, Imre, hogy az Isten azért teremtett, hogy ezt megcsináljam. Mert hogy talán ezt így ebben az évtizedben, vagy ebben a fél évszázadban magyarul más talán nem tudta volna megcsinálni. Szép verseket mások is írnak. Én igyekszem ott lenni, és hozzáadni a magamért, de azért talán ez. És nem zavar, hogy például, ez most a zárójelben, lábjegyzetben kérdezem, hogy a Dantéval kapcsolatban nem annyira, mint ahogy az egyik kötetben is szereplőírásodban megidézett Vörös Sándor hárítja, hogy ő nem olyan, mint a Dante, és ezt ő tulajdonképpen tőle idegen, de te sem állítod azt, hogy ennek az embernek, ennek a költőnek a bőrébe bújsz legszívesebben. És ez nem, ennek nincs köze ahhoz, amit most éppen mondtál? Hát nem tudom. Kell belebújni annak a bőrébe, akit fordítunk? Mondd meg. Például Umberto Eco bőrébe te belebújtál? Ez az ember Umberto Eco összes műveit magyarra fordul. És nem is akárhogy. A bőrébe nem bújtam bele, de mondjuk úgy, hogy a koponyájával laktam, ha összeadom ezeket az időket, amiket a könyveivel töltöttem 10 évig. És bocsánatok, egy élő emberről van szó, akivel volt egy jó személyes viszonyom is, tehát nem betemethettem arra, hogy azt képzeljem, hogy a bőrébe bújok. Igyekeztem minél többet tanulni tőle, igen, és valószínűleg ragadt is rám emiatt. De azért az egy ilyen közeli ember, korban is közeli ember, azért ez egy könnyebben vetődik fel ez a kérdés mindenténál. Na jó. Igen, értem. Te megírhattad neki, hogy kedves Umberto, mit jelent ez a mondat az Istenért a itten? Megírhattam neki, igen, és ő válaszolt, igen. Hát ezt én így nem írhattam meg Dantének, de hát azért számos, hogy mondjam, magyarázója az évszázadok során, persze őt mint egy körülvette, akiknek a művei ott vannak, és azokat ugyanúgy föl lehetett lapozni, persze ma is élőkkel is tudtam beszélni erről,
de nem tudom, Imre, ez nagyon régi ez a könyv, azért tényleg más például egy mai, egy 20. századi szerző, és nagyon más egy középkori szerző, ahol hát csak őszinte csodálkozással és izgalommal néztem, de talán egy kicsit, mint a régész, hogy mi kerül elő a földből, és mi ez, és hogy kell forgatni, és mire használták ezt a dolgot. Engem hallatlanul érdekelt, de hát nagyon távoli, és nagyon más. Na most mielőtt ennél sokkal konkrétabban erre a könyvedre és a könyvedben szereplő írásokra rátérnénk, vagy kérdésekre, még egy pillanatra hadd kapaszkodjam bele abba, amit mostan szóban is megerősítettél, hogy te neked a polgári foglalkozás, hogy nyelvész. Te egy egyetemi ember vagy, tanárember vagy. Azokon az egyetemeken, amelyeken te aktív vagy, vagy voltál, vagy szoktál lenni, általában tanítani is szokták a műfordítás. Van egy ilyen disziplina, hogy traduktológia. Mit gondolsz te a traduktológiáról? Lehet a fordítást tanítani? Lehet a fordítást tanítani, de hát a traduktológiához én nem értek, és én ilyesmit nem tanítok, és biztos ez fontos és szép, és elméleti dolgokat is lehet leszűrni, osztályozni lehet, akár a hibákat, vagy az eltéréseket, vagy a jelenségeket. Én olyan értelemben nem tanítottam soha, de nagyon sok fordítóval, főleg fiatalabbakkal, de nem csak, voltak hát megbeszéléseim, vitáim, hogy miért így csináltad, miért úgy csináltad. Tehát inkább, hogy mondjam, mint ahogy egy mesterember a másiknak a műhelyébe bemegy, és azt mondja, hogy jé, hát ezt így szoktad csinálni, hát miért nem inkább úgy csinál. Tehát rengeteg tapasztalati dolgot lehet átadni, de azért annyiban mégiscsak a művészethez, azért műfordításnak szoktuk nevezni, mert azért nagyon fontos a mérlegelés, hogy ugyanazokat az elveket föl is lehet adni. Ilyen értelemben az hasonlít a pedagógiához, nem? Hát az ember azt mondja, hogy szeretni kell a gyereket, de azért a szigorra is szükség van. Szigorúan kell venni a gyereket, de azért a szeretetre is szükség van. Na most, hogy mikor és mennyit, hát azt tényleg nem lehet megmondani, mert se az nem jó, ha túl sok ebből, se az nem jó. Se az nem jó, hogyha túl szóról-szóra fordítok, de az se jó, hogyha nagyon eltérek és a saját szárnyaló szavaimat írom bele. És hát ez csak, ahogy a pedagógiában is, vagy a pszichológiában is, csak esetismertetésen keresztül lehet igazán megtanulni, vagy ott kell lenni, hogy aha, ebben a helyzetben a tapasztalt kolléga ezt csinálta, és nem azt csinálta. Hát most való igaz, hogyha én javaslom bármelyik kollégának, vagy kortársnak, aki a mai egyetemeken ilyesmivel foglalkozik, hogy én javaslom, hogy Ádámnak ezt a könyvét vegyék fel a kötelező olvasmányok listájára. Én megkockáztatnám, hogy ez természetesen nem tankönyv ez a könyv. Szemben az isteni színjátékkal, erre majd rátérünk, mert az Ádám szerint az tankönyv, nem annyira költészet, mint inkább tankönyv. Én is úgy gondolom, hogy egyfajta fordítói naplóidnak, talán nem is tudom, majd mindjárt megkérdezem, hogy eleve olyan célzattal írta, de gondolom részben menet közben ezeket, hogy igen, könyv legyen belőlük. Műhely napló talán. Darabról darabra, időnként anekdotázol is, nagyon helyesen. És hát ezek nagyon élvezetesek is, ráadásul ezek az anekdoták, még a részproblémák is érdekesek, hiszen színházról van szó, szentírásszerű klasszikusokról van szó, szinte szent szövegekről van szó, majd te beszélsz is a szent szövegekről. Ilyesmivel én is próbálkoztam, de hát én ugye a fordítói naplót egyszer egy olyan mondaton szemléltettem, hogy mit kezdjek egy olyan mondattal, hogy ma nem jött víz a csapból. Erről is nagyon sokat lehet beszélni, hogy az embernek akkor mi jut eszébe, és hogyan kéne, és hogyan inkább, vagy mégse így, meg mégse úgy. De hát én ezzel tulajdonképpen azt akartam szemléltetni, hogy micsoda beláthatatlan favágás is tud lenni természetesen a fordítás. A te esetedben nem erről van szó. Beszélsz mit tudom én, az isteni színjáték, ha sem miért nem magázott Beatrice-t, ezt nagyon szépen megmagyarázott, hogy nem félreérthető lenne. Ezek persze részletkérdések. Beszélsz a Shakespeare darabokról, egyikről a másikról, a methumokról, az ötésfeles jambusról, a futball szó használatáról, a rímelés bűnéről, vagy erényeiről.
de ezek és de mindig bebizonyosodik, hogy ebben lényegi kérdésekről is van szó, hogy a hogyan a fordítói dilemmák kapcsán hogyan merül föl az, hogy mi a szerepe Shakespeare-nél a vígjátéknak a tragédiában, és a többi, és a többi. Szóval szerintem ilyen egy tradukciói alapű, ezt akartam csak mondani. Jó, hát igen, persze, hát azért én tényleg láttam komoly és érdekes tudományos munkát, ami például osztályozta az eltéréseknek a fajtáit, a lefordíthatatlanságot, hogy a szónak más jelentése van, meg nem azt jelenti. Itt van Dante például, aki nagyon szeret pszichologizálni. Ez borzasztó érdekes, hogy ők mit képzeltek az emberi lélekről, és szívesen is foglalkozik ezzel. Részben olyasmit, ami ma is igaz, meg ma is úgy van, részben olyasmit, ami inkább mosolyognánk, hogy micsoda naivitás. Azt írja például, azt a szót használja, istinto. Hát ugye, mai olasz van is él, ösztön, istinto. Angolul, instinct és minden nyelven. Istinto. De csak egyetlen egyszer használja, akkor, amikor azt mondja, hogy a világban mindennek van egy istintója, a köveknek is, a tűznek is, a víznek is, az oroszlánnak is, az embernek is, amely őt valamilyen irányban tója. A követ lefelé, a tüzet fölfelé, az oroszlánt a gazella után. Na most ezt nem jó ösztönnek nevezni, mert ez a mai olvasónak félreérthető. Most akkor mit csináljak? Mondjam azt, hogy van egy hajtóerő benne, talán ez volna a megfelelő, és akkor nem lehet félreérteni. Igen ám, csak mégiscsak az az érdekes, hogy ez egy középkori mű. Most akkor mit akarok? Hogy a középkoriról be akarom mutatni, hogy ők úgy gondolták, hogy ez az ösztön, és hogy ezt a szót mi aztán a 19. században kisajátítottuk egy bizonyos pszichológiai, sőt, öröklött reakcióra, beleértve azt is, hogyha egy durranás halk, akkor lehúnyom a szememet, ugye ez is ösztönös, meg hát mindenféle ösztön. Most Dante egyebütt, ismétlem, nagyon szeret azzal foglalkozni, hogy mi ösztönös és mi nem, de mindig úgy nevezi natura. Tehát amit mi ösztönnek hívunk, azt ő naturának nevezi, vagyis természet. Persze, hát lehet azt mondani, hogy őnek az a természete, hogy legurul. Igen. De aztán már, amikor azt mondja, hogy minket a természet indít arra, hogy együnk, ha éhesek vagyunk, hát ott már vigyázni kell, mert ma azon, hogy a természet, úgy értjük a fák, a bokrok, a Jánoshegyi kilátó, a Dunakanyar, mit tudom én, ugye, a természet. És nem pedig az, ami bennünk van, akkor azt mégiscsak ösztönnek kell fordítani. De most mind a kettőt nem akarom ösztönnek fordítani, mert ő másképp nevezi. Na, itt a példa. Hát, hogy az előbb megidézett mestert idézem, Éklónak van egy könyvecskéje, vagy nem is annyira a könyvecske, egy rendes könyve, a összegyűjtött írások, a műfordításról, és azt a címet adta neki, hogy dire quasi la stessa cosa. Tehát, hogy majdnem ugyanazt mondani, hát megpróbálod ezek szerint majdnem ugyanazt mondani, természetesen nem mondhatod ugyanazt, hiszen akkor ugyanannak a nyelvnek ugyanazt a szavát kéne megismételni. Igen. De hát ugyanakkor az ösztön szó mindaz, ami rárakódott különös 20. századi pszichológiában, stb. Ezt neked vállalnod kell, hogy akkor ez asszociálódik vele, nem baj? Futball, itt a futball kérdése. Erről beszélj egy kicsit. Jó. A Lír királyban van egy meglehetősen komikus és bohózati jelenet. Van egy ilyen nyavajás, nyálas, piperkölc udvarmester, Oswald nevű, aki pimaszkodik az öreg Lírrel. És a Lír kíséretében ott van a derék Kent gróf, egy öreg katonatiszt, aki most áruhában van, és azért, hogy megbüntesse ezt a szemtelenkedőt, elgáncsolja. És az hasra esik a Lír orra előtt, és hát a Lír nagyon meglapogatja a vállát Kentnek, hogy jól szolgálsz engem. Rendben. És amikor hasra esik, mikor elgáncsolja, akkor azt kiabálja neki, you base football player. Na most base ugye hát alantas, ez ma is létező szó ebben az értelemben, football player. Én nem akartam hinni a szememnek, én láttam többször a Lír királyt, ezt erre rákérdeztem, hogy ilyen volna benne. Kérem szépen, valóban az van ott, és akkor apró betűs lábjegyzetek, a nyelvészi képzettségem azért arra jó, hogy az apró betűs lábjegyzetek
de nem veszek úgy el. Tudom, hogy vannak remek irodalmár kollégák, akik szépen fordítanak, de valahogy irtóznak a rövidítésektől, paragrafusoktól és lábjegyzetektől, meg hogy hirtelen németre vált a szöveg, vagy mit tudom én. Azt mondják, hogy igen, létezett labdarúgás, és hogy a kifejezetten az alsóbb néposztályok fiainak sportja volt, főleg falun, a legelőn, akkor ottan rúgták a labdát, futball. Egyébként milyen érdekes, hogy ez még tulajdonképpen ma is így van. Tehát a labdarúgás még ma is elsősorban az egyszerűbb fiúknak, a proletár hátterű, a bevándorló, a vidéki, szemben mondjuk a tenisszel, vagy a vízipólóval, vagy a lovasportokkal, vagy ilyesmit. Tehát valóban van egy jellegzetes társadalmi közeg ennek, és hogy nagyon le lehetett valakit, becsmérelni lehetett valakit azzal 1604-ben, hogyha futballistának minősítette. Hát érdekes, hogy átnéztem a magyar fordítást, valami 8 vagy 10 fordítás van a Népkirályból, és Imre kérdezte, hogy hogy lehet tanítani. Például, ugye, ahogy mondtam, hogy a pedagógiában vagy a pszichológiában esetismertetéssel, úgy a fordításban, hogy egymás mellé teszek, hogy ugyanazt a dolgot hogy fordították mások, és akkor azt lehet így ízlelgetni, mérlegetni. Vörös Marti kihagyta. Hiszen nem volt még futball. Nem volt futball, és szerintem annyira meglepődött, hogy mi ez. És gondolom, ő is hallotta azt az angol bölcsmondást, when in doubt, leave it out. Ha kétségeid vannak, hagyd ki. Na most utána több fordítás is volt, és nem tették bele. A Kosztolányi, aki nyilván már értette, 36-ban már volt rendesen foci, nem akarta, és azt írta, hogy te aljas tányérnyaló. Na most ezt a traduktológiában úgy hívják, hogy funkcionális ekvivalencia. Tehát a sértést sértéssel fordítja le, és valóban ez egy aljas tányérnyaló, és nagyon helyesen helyre van téve. Míg ugye a másik lenne a formális ekvivalencia, hogyha egyszer labdarúgás. Érdekes, hogy körülbelül 1955-ben Füst Milán is készít fordítást, és azt írja, hogy te aljas nyári Mikulás. Ezt írja. Ami akkoriban slang szó volt, neked ismerős? Igen. Ugye? Mi is használtuk, hogy idétlen alak, aki nem odaír. Ki ez a nyári Mikulás? Hát én nem használtam, a Füst Milánék használtam. Én még használtam. Jó, hát fiatalabb vagy. Szóval, ugye az meg veszélyes, mondja a traduktológia, szépen biztos erre megvan nekik a rovatuk, hogyha túlzottan efemer szlenget veszek bele egy fordításba, íme eltelik 30-40 év, és már a legtöbb a fiatalokat kérdeztem egyszerűen, nem is értették, hogy mi az, hogy nyári Mikulás. Jó, és aztán 60 körül Mésződeső színre lép, és azt mondja, hogy elég volt ebből, és azt írja, hogy te aljas labdarúgó. Ez a formális ekvivalencia. Csak az a baj, hogy egy marcon a katona ember sértően, miközben valakit a földre dob, nem kiabálhatja azt, hogy labdarúgó. Ugye, ott meg az a, akkor már mégiscsak a Kosztolányi jobb, a te aljas lányérnyaló. Tehát ugye nehezen látom a színészt magam előtt, aki ezzel dobni. Tehát valóban ilyen hát különbségek van. Na most hát persze, nem akarok csapongani, de azért itt meg kell, hogy jegyezzük, nem, hogy itt színházfordításról van szó. Tehát ez a szöveg színházban úgy fordított, hogy színházban fog elhangzani, ahol azon sem csodálkozik valaki, ha Hamlet mondjuk előkapja a mobiltelefonját. Színházban ezt meg lehet csinálni. Megtennéd ezt szép próza regényfordításban is? Ez a, nem dilemmáznál egy kicsit ezzel a focistán, futballistán? Hát ha, érted, ha a regényben is egy olyan helyzet van, hogy egy idős katonatiszt dühösen ezt kiabálja valakinek, akkor nem, hát nem elég jó. Én próbáltam meg barátokkal is, hogy mit lehetne elképzelni. Tegyük fel, mondjuk, hogy a lányomnak udvarol egy fiatal ember, aki valóban abból él, hogy labdarúgó, hát van ilyen.
És akkor az, de nekem nem, nincs ínyemre ez a kapcsolat. És a lányomnak morogva azt mondom, hogy mit járkál állandóan ide ez a... Hát most ez a labdarúgó, ezt nem lehet mondani. Tányérnyaló. Mit járkál? Igen, de nem tányérnyaló szegény, ugye? Csak egy bunkó, hát igen. Mit járkál állandóan ide ez a focista? Igen, nem csak az nem sértő. Ugye, azzal úgy rendben van. Na most mi van, hogyha nem labdarúgó, mert ugye itt erről van szó, és mondjuk egy mérnök hallgató járkál oda, de én azt gondolom, hogy igazából azért ez olyan, és akkor azt mondom, hogy kislányom, miért kell neked ez a focista? Na, ott már lehet, hogy megsértődne a lányom, hogy azt mondja, hogy apa, ez nem focista, ez egy mérnök hallgató. Tehát, hogy mikor dől el, vagy mikor üt át ugye, a sértés irányába, hát ezt egy regénybe is kell mérlegelni, nem? Hát, hogy mivel lehet megsérteni valamit. Na most ugye elkövetjük azt a hibát, szerintem hiba, hogy bár ez nagyon élvezetes és nagyon sokfelé elvisz ez a kérdés is, hogy minek fordítsuk a football player, ám de azért ezt gondolom evidenciának tekintjük, hogy a fordító elsősorban nem szavakat fordít, hanem szövegeket. Tehát ezekről könnyű beszélni, és élvezetesen is lehet beszélni. A fordító munkája azonban messze menőkig nem abban merül ki, hogy elgondolkodik azon, hogy a football player mire fordítsa. Most akkor közelítsünk még jobban ehhez a konkrét könyvhöz, amelynek az a címe, hogy a csökkenő költőiség. Nagyon furcsa, nagyon meghökkentő címe van a könyvödnek, Ádám. Vannak a légy szíves, magyarázd meg. Csak egy kicsit elébe szaladjak, természetesen magad beszélsz is a csökkenő költőiség, ezt többször említed is Shakespeare kapcsán, hogy ugyanis pontosabban a fordítások változása, a fordítások története például mutatja ennek a költőiségnek a csökkenését, de egy kicsit zavarba hozod, vagy amikor a nyugatos, a szép hűtlenek hagyományának a meghaladásáról beszélsz, akkor is erről van szó. De zavarba egy például, amikor azt olvasom nálad, hogy Shakespeare-nél azt mondja, hogy a Rómeóban, ami korai darabja Shakespeare-nek, azt írott, hogy büszke rímelésére, költői tudására még nem tudja, hogy olyan kiváló drámaíró lesz belőle, aki nyugodtan csökkentheti a költőiséget. Ebből én arra következtetek, hogy te egy kicsit háklis vagy, te egy kicsit nem tetszik neked ez a költőiség. Tehát, mintha lenne egy ilyen kívánatos irány, hogy csökkenjen a költőiség. Jól látom én ezt már? Magyarázd meg akkor tehát a könyvet. Jól is látom, mert meg nem is, mert a költőiség természetesen műveimben nem csökken a költőiség, ezt leveszegetnek. Sőt, egyébként, hogy egy hasonlatot mondjak, talán mint a modern építész, aki addig nyaggatnak, hogy milyen templom ez, hát ez nem templom, hát ez teljesen dísztelen, hát hol vannak itt angyalkaszobrok, hol van itten aranyozott stukkó, mit tudom én, és ő megáll mondjuk a Városmajori templomra gondolok, ugye tudják, Farkasházi, jól mondom? Árkai. Na, az Árkai a Kiskápolna, nem? De nem, a jó, értettem. Vagy a Pasaréti Ferences, az is ugyanaz. Értik, szerintem azok gyönyörű épületek, de természetesen el tudom képzelni, ha valaki a barokk templomhoz van szokva, akkor csodálkozik, hogy ez most akkor micsoda, és hogy csökkent a díszesség, vagy mondjuk ki őszintén csökkent a szépség. Na most a kérdés az, hogy mit nevezünk szépségnek. A költőiség tulajdonképpen azoknak a szemében, akik ezt nekem felrótták, a szépség szinonimája volt. És úgy érezték többen, sokan, hogy az én fordításaim lehet, hogy nagyon hűségesek, lehet, hogy nagyon jól működnek, de kevésbé szépek, mint amit mondjuk Babits Mihály, Mésző Dezső vagy Arany János csinálta. Én ezt nem így gondolom, mint ahogy a Breuer Marcel se gondolja azt, hogy az ő fotelje az kevésbé szép, mint egy koloniál bútor, aminek szintén, ha szépen van megcsinálva, ám legyen. Tehát én azt gondoltam, hogy jó van, akkor elébe megyek ennek a csökkenő költőiségnek, és igyekszem meggyőzni az olvasót arról, hogy mást nevezek költőiségnek.
A nyugatos tradícióban van valami nagyon pervers, Imre, azért lássuk be, mert annyira formalisták voltak ők. Azt gondolták, hogy a formát át lehet emelni. Tehát ha a 7 szótagos, keresztrímes, nem tudom én, trohaikus vers, akkor csináljunk magyarul is 7 szótagos, keresztrímes, trohaikus verset. Mint hogyha a magyar nyelv az egy edény lenne, egy ugyanolyan kialakítású edényt, és akkor megfogom, és a tartalmat így beletöltöm ebbe az edénybe. Hát azért ez nem így van. Például, ha angol verset fordítok, a 7 szótagban az angol eredeti egy egész mondatot már el tudott mondani, a magyarul meg nem lehet elmondani. És akkor bizony a nyugatosok azt mondták, hogy sajnálom, hát 7 szótagban amennyi belefér, annyit mondok el, mert ennek így kellene. Ezt nem így gondolom. Az a kifejezés, hogy szép hűtlenek egyébként, az egy olasz filozófus és esztéta, ugye Benedetto Croce, ugye jól mondom, ő írta le ezt az anekdotikus mondás, hogy a fordítások olyanok, mint a nők, hogy hát vannak a csúnyácska hűségesek, és vannak a szép hűtlenek. És ő, hát mint a féle olasz macsó, nyilvánvalóan azt gondolta, de az érdekes az, hogy a Tóth Árpád is, aki nem volt egy olasz macsó, se olasz nem volt, se macsó nem volt, ő is azt gondolta, hogy eznek így kell lenni, hogy akkor a szép hűtlent kell preferálni. Imre, én most négy szem közt megmondom neked, amikor nem hallja senki, hogy én a magánrendeletben is fordítva gondolom. Én inkább választanék egy csúnyácska hűségeset, mint egy szép hűtlent. Tehát én egyáltalán nem látom ezt a nyilvánvalónak, ezt a döntést. Miért kéne a hűtlen preferálni, még akár a szépség most állam. Építészetből hoztál példákat, de te magad hozott például, és ott nem a modernség felé tartó útról van szó, hanem arról például, hogy Bachnak itt innen veszem az ide. Igen. Amikor volt egy korszak, amikor Bachot elkezdték felfedezni, de megszépítették a buzóni átiratok, ugye? Így van. Amikor a hanglemez felvételek elkezdődtek 910-es években, akkor Bachot is hát felvették, de valóban Ferruccio buzóni zongoraművész, nagy virtuóz volt, följátszott Bachot, de úgy, hogy úgy közé díszítette, szóval dúsította. Hihetetlen egyébként, egy rettenetes, émeítő, libazsír, tejszínhabban. Na most az ő idejében mondjuk az, amit a Brengult csinált, hát az elviselhetetlen lett volna, hogy hát ez hol itt a zene, hogy maga csak egy plim-plim, így ütögeti a billentyűket. Minek van 10 ujja, hogyha nem használ? Igen, igazad van. És akkor én szívesebben nevezem magam egy Glenn Gouldnak, mint egy Ferruccio. Csak hát persze Glenn Gould rekonstruálta Bachot, nem pedig egy új modern Bachot teremtett, aki már nem olyan díszes, mint régebben volt. Igaz? Lehet ezt mondani? Igen, igazad van, igen. Jó, hát elővette a kottát végül is. Na de hát ezt teszette, hogy valamiképp rekonstruálsz, és azt állítod, hogy Dante egyáltalán nem volt olyan költői, mint amilyennek például Babis beállított. Jó, én nem rekonstruálok, én konstruálok. Igen. Hát persze, magyarul konstruálok. Igazad van. És még ha szabad annyit mondanod, te használtad, többször is mondtad, említetted a funkcionalitásnak a szempontját. Azt hiszem, hogy te ebben nagyon funkcionális vagy, tehát például ezekben a versformákban és a többiben is keresed azt az indítékot, azt az okot, amik miatt ezek így. Például nagyon tanulságos számomra az az írásod, ahol volt tanároddal és mestereddel vitatkozol, a hímrímek és nőrímekről ezt. Igen. Egy kicsit, hogy... Rutkai Kálmán volt az angol szakon tanított, aki hát Shakespeare-t tanított. Ő neki nagyon sokat köszönhetek, ő neki nem tetszettek a fordításaim, ő fanyalgott. Ő azt mondta, hogy én félrevezettem az ifjúságot, mert könnyebbnek állítom be ezt Shakespeare-t, mint amilyen. Mindenki vegye tudomásul, hogy ez egy nehéz szerző. És hogy én olyan vagyok, mondta Rutkai, mint a léghajós, aki, hogyha látja, hogy közeledik a domboldal, akkor el kell kidobálni dolgokat a léghajóból, hogy az könnyedén átsikoljon a domb fölött. Ebben van valami. Ám de el kell mondanom Imre, hogy átbillen a dolog. Tehát érdekes módon nincs igaz a Rutkainak. Én nem könnyebbé, hanem nehezebbé teszem
a közönségnek a dolgát, mert a nyomorult közönség kénytelen végig követni az előadást. És ez nagyon fájó. De azt nem említed, Ádám, hogy ott egészen konkrétan a nőrének használatáról van. Ebben igazad van. Igen, hogy hány szótag van egy sorban, a himrim az csak 10, tehát az úgy van, hogy titá, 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 titá. Kész. A nő az még egy kis ti-vel végződik, titá, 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 ti. És én sokszor ilyet használok, azért, mert akkor az utolsó két szótag is össze tud rímelni. Az Acheronnál is feketébb köddel, a csillagos eget sietve föddel. Például. Rutkai pedig azt mondta, hogy a Shakespeare-ben alig van ilyen. Ott szinte csak tízszótagosok vannak, és én meghamisítom Shakespeare-nek a dikcióját. Én meg azt mondtam, hogy akkor nehezebb, mert hogy én azzal, hogy egy szótaggal hozzak, könnyebben tudok a szövegben mozogni, akkor magamnak ezzel mint egy jogcímet adok arra, hogy oldottabban fogalmazzak, a rémeket is könnyebben tudom kialakítani, és azt mondta, hogy ezzel meghamisítom. Hát én majd, ha eltetszenek olvasni, én azt bizonygatom, hogy ez nem így van, mert a magyar nyelv az egyszerűen ebből sokkal többet ad. Angolul nagyon kevés ilyen mondat van, ami hangsúlytalan szótagra végződik. Ilyen például a Hamlet, ugye? Hamlet. Az valahányszor a sor végén van, akkor ott van a Hamlet, és ott van az a kis let. Ez igaz. De mert azért el akarom mondani, hogy sokszor fordult elő, hogy általam fordított előadás, itt mondta, a Hamlet talán a legérdekesebb. Megnézett valaki, és utána azt mondta nekem, hogy ő halálosan fáradtan támolygott ki a színházból, mert úgy érezte, hogy mintha egy hatalmas bunkóval fejbe verték volna. Az a rengeteg minden, ami történt, és hát nem is nagyon vidám az egész, és hogy aztán volt olyan, aki maga már idősebb volt, meg belelátott ebbe, azt mondta, hogy bizony, ha mondjuk Arany János fordítását nézte volna, ott ki lehet kapcsolni, egy kicsit, mintha az operába ülne, hogy jó van, hát te mondja az áriát, énekeljen, és nem kénytelen, állandóan, kétségbe esetten, hát arra figyelni, hogy mi hangzik el. Tehát tulajdonképpen azt üzenem Rutkai tanárunknak, hogy az az érzésem, hogy az én fordításom kevésbé teszi lehetővé a közönségnek, hogy időnként egy kis lélegzethez jusson, amikor nehéz a szöveg. Van itt még egy nagyon fontos, és a te könyvedben, és nem csak ebben a könyvedben, a minden műfordításról szóló beszédetben, vagy beszélgetésedben előjön ez a kosztümös szövegeknek a problémája. Eszembe jutott egy igen kiváló fájatársunk, aki nagyon sok évvel ezelőtt írt egy számomra legalábbis nagyon emlékezetes rövid tanulmányt a műfordításról, ahol amellett kardoskodott, szerintem ő a te tökéletes ellentéted ebben, hogy a műfordítónak az a dolga, hogy a szövegére mint egy ráülse Bábel pecsétjét demonstrálva az olvasónak, hogy amit olvas, az nem eredeti szöveg, hanem fordítás. Ez a Bábel pecsétje aztán azzal is eljátszott azzal a gondolattal, hogy így válik világirodalommal a műfordítás irodalom. Nem akarom ezt megkérdezni, hogy egyet értesz-e vele, gondolom ezzel nagyon nem értesz egyet, mint ahogy azzal sem értesz egyet, hogy egy régi szövegfordításakor a fordítónak kutya kötelessége érzékeltetni, hogy ezt a szöveget nem ma írták, hanem régen. És az ilyen fordításokat nevezette kosztümös szövegeknek. Na erről. Hát igen, jó, kosztümös két okból lehet. Egyrészt azért, mert a keletkezése után eltelt mondjuk 100 év, és hát hiába volt akkor mondjuk, hát nem tudom, így azt, hogy a hagyni igének azt az alakját, hogy ő engem magamra hagy, azt Arany János és köre még simán használták úgy, hogy magamra hágy. Ma már ezt az alakot nem használjuk, tehát hogyha ilyen hangzik el, ilyen értelemben kosztümös, mert hát olyan, mint hogyha a gimnáziumban 100 évvel ezelőttieknek az érettségi tablóját nézem, és csupa ilyen bajuszos urak vannak, holott ugyanolyan 18 éves rácok voltak, mint voltunk mi. Tehát egyrészt maga az öregedés,
ha tetszik, a patina rárakódása. Ezzel a színháznak joga van játszani természetesen, csak tudjon róla, hogy mit csinál, és akkor szándékosan használja. Elmondom, kedves közönség, hogy tegnap este beszélgettem Viski Andrással, aki a romániai magyar színházi élet egyik jelentős figurája, költő is, dramaturg, drámaíró, és elmondta, hogy ő most a dramaturgként Tompa Gábor rendező mellett a Hamletet viszi színre a Kolozsvári Színházban. A főszerepet az ifjú magyar színész Vecsei H. Miklós alakítja. Hamarosan pár hét múlva lesz a premier. És Viski elmondta nekem, hogy Tompa Gábor rendező ragaszkodik az Arany János szöveghez. És hogy ő, a Viski azt mondja neki folyton, hogy rendben van, de akkor a szöveg lesz a főszereplő az előadásban. Ez egy nagyon érdekes gond, ebben nagyon igaza van. És hogy kvázi, hát a rendező akkor ezt vegye figyelembe, mert ugyanaz a színész nem fog egyszerre tudni két dolgot csinálni, egyszerre nem tudom én egy-egy. És hát akkor persze mobiltelefonról szó se lehet. Idáig nem jutottunk, ez igazából érdekes. Téged idézlek egyébként ezzel kapcsolatban, azt mondod, a nagymamám 16 éves korában a nagymamám volt, vagy 16 éves kislány? Azt hiszem ez a kulcskérdés. Hát igen, pontosan. Igen. Vagy az érettségi tabló például. Igen. Még azt el kell mondanom, és azt már csak úgy szubróza tettük hozzá, hogy a Kolozsvári Magyar Színházban, hiszen a magyarság bár jelentős számú, mégiscsak kisebbség ottan, természetes, hogy ami elhangzik magyarul, a magyar színházban, az románul is ki van vetítve. Ebben az esetben ez egy komoly segítség lesz a közönségnek. Hiszen oda nem nagyon megy be olyan, aki ne tudna románul, élnek ott bőven magyarok, akik nem tudnak románul, de nem a kolozsvári színházlátogató közönség. És hát hiába, még ha nem is olyan jól tud az ember egy nyelvet, az, hogy látja, ki van írva, mindjárt tudjuk, megkönnyíti az olvasás. De a másik az, Imre, mert ugye most csak az avulásról beszéltünk, a másik a tudatos archaizálás. Érdekes módon én Aranynál ezt kevésbé látom, tehát ő mindennapi akart lenni, csak hát 150 évvel ezelőtt volt. Aki mondjuk szerette ezt csinálni, az Babits és Mészöly Dezső. Mészöly Dezső az 50-es, 60-as években dolgozott, nagyon jól és nagyon szépen, nagyon jellegzetes stílusa van, de szerette adagolni a régiességet, azt gondolta, hogy a színháznak és ő neki feladata is, hogy a közönséget egy kicsit táplálja az elavulóban levő magyar szavakkal, a régebbi dolgokkal. Na most hát ez már nagyon vékony jég, mert tudhat-e valaki, meg egyáltalán miféle régieskedés az, amikor ha Shakespeare korában nyilván nem akarhat visszamenni, hiszen akkor az egész nyelvújítást el kell felejtenie, stb. És hát sajnos tele van a magyar műfordítási irodalom olyan régieskedő fordításokkal, amelyek ezt nagyon rosszul csinálják. Tehát, miközben persze a színházban is tudjuk, hogy meg minden, ugye elmondtuk, hogy szeretni kell a gyereket, de azért egy pofon esetleg. Mégiscsak, tehát, hogy a színház néha éreztetni akarja a közönséget, azért ez mégiscsak Shakespeare, amit most látunk, tehát ugye a pénzéért kapja meg azért azt az élményt, és néha még talán én is egy-egy olyan szót leírok, ami talán ma már nem, mit tudom én, gyanánt például. Ugye? Hát, hogy itt nem tudom, kultus gyanánt, nem tudom micsoda, ez még úgy elmegy. Igen. Nagyon helyesen kihangosítasz egyébként olyan gondolatokat is, amelyek szerintem minden, tessék most is azt mondtam, hogy amelyek, mert most ilyen hivataloskodott, pedig ha csak úgy négy szem köz beszélnénk, akkor amiket mondtam volna. Tehát ezt akartam mondani, hogy a mely, meg a ki, meg a hol, ezeket nagyon szépen leírod és kihangosítod, nagyon helyesen, tehát felbátorítod a hasonló tevékenységet űző kollégákat arra, hogy igenis tessék ezen elgondolkodni, hogy mi az, ami él és mi az, ami nem él.
azt mondtuk, hogy még fel is fogsz olvasni, nem tudom, hogy bele fog-e férni az időbe, de én még ráadásul még kérdezést szeretnék. Akkor majd elolvassák. Majd elolvassák. A következő a kérdés, minket szerepeltettek is már együtt, mint úgynevezett újrafordítókat, amiről megvan a véleményünk magáról a kifejezésről, és mi is a véleményünk ellen? Hát, hogy mondjuk azt, hogy Arany János újrafordította a Hamletet, mert ott volt a Vajda Péter. Vagy egy rendező újra rendezte. Hogy egy rendező újra rendezte a Hamletet, mert hát már más is megrendezte. Szóval ez tényleg érdekes, hogy igen, vagy hogy Árkai és Árkai újraépítették a katolikus templomot. Jó, hát ott persze más lenne, mert ott egy fizikai objektumról van szó, ami mondjuk ledőlt, és a gólyú újra. Igen. Nem tudom. Igen. Én jobban hát újrafordítok. Hát én csak újrafordítok, mert csak olyasmit csinálok, amiből volt már. De biztos találkoztál már azzal az esetleg szemrehányó kifejezéssel, hogy az eredeti fordítás meg így volt, eredeti fordítás. Az még csak hagyján, de még Rutkaival fordult elő, tanított ő Shakespeare-t, és akkor már megvolt az én fordításom, melyet ő nem támogatott, de nagyon hát férfiassal mondta, hogy persze, hát azért ez komoly munka, és tehát nem azt mondta, hogy ez silány, hanem azt mondta, hogy ez, hogy itt alapvető baj van. Azok a nőrének. Hát például, igen, de egyáltalán, hogy könnyebb lett az egész szöveg, meg hogy én kvázi, hát én cukorkába csomagolom a keserű pirulacsat. És akkor összehasonlítottuk, ott volt a hallgatók között, körében az Arany János féle, meg az enyém, meg hát az eredet, és akkor egy kislány jelentkezett, és mondta, hogy hát miért írja azt, hogy de mikor az eredetiben itt az van, hogy és az Arany Jánost olvasta fel. És úgy Rutkaival egymáson néztük, hogy micsoda, hát ez nem az eredeti, ez egy fordítás. És akkor látszott, hogy akkor ébredt rá, hogy talán ez. Tehát, hogy én ő belátta ezek szerint. Én kaptam meg, hogy valaki egyszer azt írt, hogy nem szereti, én is újra fordítottam valamit, és azt írt arról, hogy nem szereti a remake-eket. Igen, holott már az eredeti fordító is egy remake volt. Akkor viszont ebből nyilván következik, hogy te szerinted talán írod is, de azért a műsor kedvéért megkérdezem tőled, nincs olyan, hogy végleges fordítás, igaz? Nincs olyan. És nincs benned soha mégis mindennek ellenére olyan gondolat, hogy én ezt most úgy fordítom le, hogy az egyetlen lehetséges megoldást fogom megtalálni? Nem, ilyet nem szabad gondolni, ez nem... Nem arra törekszel? Dehogy nem. Nem tudom, hát most én ne látnám, hogy 50 év múlva milyen rettenetes elavult lesz az, amit én csináltam, vagy jó, akkor 100, na hát érted, azért az már úgy rendes. De érdekes egyébként a Babits Mihály és a nyugatosok tényleg azt gondolták, hogy ők úgy megcsinálják a dolgot. Hát azt nem írták el örökre, meg végleg, de például azt írja Babits, hogyha valamely fordító elődömnél egy olyan sort találok, ami jó, akkor ezt be kell venni a fordításunkba. Ebből látszik, hogy ők ezt egy ilyen közös erőfeszítésnek tartották, és hogy hát akkor közösen, akkor most meg lesz. Na most én hát ha más nem, akkor rátartiságból én nem csinálnék ilyet, hát ha jobb az, hát akkor vegye meg. Ráadásul Babits közvetlen elődje, magad mutatsz rá, hogy nem egy évszázaddal korábban, hanem mondjuk 20 évvel korábban jelent. Bizony, igen, Szász Károly talál. Aki szintén vett át a korábbi, például a kétben, hogy is van az ember élet útján, sőt, vadvadon az például még csak nem is Szász Károly, ugye? Az Arany Jánostól van, mert az Arany János az 6 vagy 8 sort lefordított, meg egy metrikai tankönyvben bemutatandó, hogy milyen a Dante strófa szerkezete. Jó, igen. Én nem csináltam, egyetlen egy sor van, Alásáté ogni speranza, tehát hogy ki belépsz, adj fel minden reményem, mert ez annyira nem lehetett másképp. Hát esküszöm, azt magamtól is így fordítottam volna. De egyébként nem, már csak büszkeségből sem. Egy kérdés még, ez úgy fúrja az oldalamat, és ezt nem fejtett ki a könyvedben is, bár elég nyomatékosan utalsz a problémára,
Ahhoz képest, hogy jambusokról, hívrénekről, nőrénekről sok szó esik itt, hiszen a részben ilyen formában írt drámákról van szó, és hát ilyen értelemben rengeteg verset, ha nem is lírát fordítottál. Nem tudom, javíts ki, ha rosszul tudom, nem nagyon jellemző a te műfordítói tevékenységedre az, hogy te verseket fordítanál. És ugyanakkor megjegyzed, ráadásul, akkor így mondom inkább, meg is jegyzed az egyik írásodban itt a könyvedben, hogy világirodalom van, világlíra nincs, ezt légy szíves magyarázd meg. Hát ezt így okossak is mondják, hogy hát igen, hát az igazi líra az azért csak azon a nyelven hat és működik. Lehet csinálni hasonló verset, el lehet játszani, tessék megnézni. Tóth Árpádnak van egy nagyon szép fordítása Verlennek az őszi dalából. De csak az első strófa jó, a másik kettő már nagyon ciki. Tehát nem bírja tovább. Ezt a demonstratíven le is fordítottad. Hát prózaversben. Prózaversben, hogy mégis, mert azt meg lehet csinálni, hogy mit jelent az eredeti, és az rettentő érdekes, hogy Verlaine ugye játszik Les sanglots longs des violons de l'automne blessent mon cœur d'une langueur monotone. Most agyon van rímelve az egész, és egy teljesen hibátlan francia prózai mondat. Ezt így le lehet írni simán. Zengenek a gyönyörű nazálisok. De nem zengenek a gyönyörű nazálisok, mert a francia nyelv ilyen. Tehát az nem is tisztességes. Ne arra, hogy a Tóth Árpád azt csinálja, mintha én ilyen nagyon közel mennék hozzád, és így megszabad. Ezt nem szabad, az illetlenség. Tehát az, hogy a franciában olyan sok nazális van, azt nem kell annyira észrevenni. Hát Batyai barátom és mesterem Lator László szerette mondani, hogy ezzel a Tóth Árpád fordítással kapcsolatban, hogy ott tévedett Tóth Árpád, hogy franciául azt is így mondják, hogyha bemész a boltba és kérsz tízek a parizet. Jó, tehát én azt gondolom, hogy a lírát, az igazi lírát, azt kell és lehet fordítani, de elsősorban azért, hogy kiderüljön, hogy miről szól a mű. Ugyanakkor megpróbálni, visszaadni magyarul vagy más nyelven, meg lehet próbálni, és érdekes játék, de sose lesz olyan, mert vagy jobb lesz, vagy rosszabb lesz, vagy mit tudom én. A prózánál, meg a drámánál ez nem így van. Igenis lehet azt mondani, hogy ez az. És a Rózsa neve, Barna Imre fordításában az ugyanaz, mint az Il nome della Rosa. De vagy ugyanaz. De. Majdnem ugyanaz. De. Hogy a szerzőt idézett. Kvázi lesz teszem. Ha még sok időnk lenne, akkor most itt kellene elkezdenünk beszélni még hosszasabban az Isteni Színjáték fordításodról is, amelynek az első beharangozója egy számomra nagyon emlékezetes írások volt, amit szerepel a könyvben is, ugye a rímelés veszélyéről. Itt szerezett a nagy közönség tudomást arról, hogy ezettel rímtelenül fogod fordítani. Noha hát bizonyos értelemben költészetről van itt szó, tehát nem mondhatjuk, hogy ez epika lenne, vagy igen, a műfaj is érdekes kérdés. De hát szépen megmagyarázott, hogy ő nem tehetett más, mint hogy rímelt, te meg nem tehettél más, mint hogy nem rímelsz. Még erről két szót, hogy esetleg. Hát, hogy amikor Dante írt, akkor ha nem latinul írt valaki, akkor muszáj volt rímelni, mert különben kinevették volna. A próza nem volt feltalálva, tehát próza még nem létezett. Valamit kellett csinálni ahhoz, hogy komolyan vegyék. Valamilyen értelemben, ha szabad... Hát létezett már próza, de mondjuk szóbeli. Hát igen. Jó, hamarosan utána, de azért az érdekes ám, hogy az egy ember öltő, nem a Boccaccio, mondjuk az unokája lehetett volna, ugye a Dantének? Vagy a fia legalábbis. Igen. Jó, de amikor Dante nekiállt, még ez szokatlan volt. Meg ő talán azt gondolta, hogy ez legyen nagyon magas röptű és méltó, és akkor muszáj volt rímelni, mert nem lehetett mást csinálni. Ma már olaszul is kínos ez, hát csak táncdalokban van ma már rímelés, tehát ilyen sláger. Szegényes az olasz nyelve. Hát pontosan erről van szó, mert... Elkopnak a rímek. Hát elkopnak a rímek, mert tényleg minden szó úgy végződik, hogy áno, ile, úta, hát most ez előléppen, hogy meg kell próbálni kibújni, hogy ugye, hogy ne hangozzon gyermeteknek a szöveg.
Azóta nagyon, hát ugye megszületett a Rímtelen vers, Vörös Marti gondolatok a könyvtárban, Madách Endre tragédiája, Térei János asztali zene, mit tudom én, Shakespeare darabjai a drámai hangussal. És már túl édeskés volna szerintem 14.233 soron át rímelni, mert akkor, az, ahogy mondta az erdélyi kolléga, a szöveg válna a főszereplővé, és én ezt nem akartam. Egyébként Imre azért is rímtelenül csináltam, mert a Babits annyira jól megcsinálta, én azzal nem akarok megküzdeni, hát csinálja. Vörös Sándor akart vele megküzdeni, abba is hagyta, amit tehette. Igen. Pedig igazán zseniális költő volt, Vörös, és tudott volna mindent, és abba hagyta, mert ő nem volt elég pimasz, mint amilyen én vagyok, nem tudott jól olaszul. Nem is izgatta elég ezt. Nem is izgatta elég, hát azt mondta, jó, hát akkor egy ugyanolyat csinálok, csak hát pontosabban, meg mai szavakkal, meg úgyhogy nem. Ehhez csak nagyon nagy pofa birtokában lehet hozzá fogni. Abba maradtunk, hogy maximum egy óra lesz, úgyhogy azt hiszem, hogy most itten nyisszel kell vágni egy orlóval. Én szívesen nyaggatnálak téged, Ádám, és lehet, hogy te is szívesen beszélni, de hát egyszerűen határai vannak a, gondolom, a közönség türelmének is, viszont én biztatok mindenkit, hogy járjon színházba, és különös tekintettel azokra a darabokra, amelyeket Ádám fordított, mert egyik jobb, mint a másik, és az biztos, hogy unatkozni senki sem fog. És olvassák ezt a könyvet, nagyon, és legyenek szívesek az egyetemi kollégák fölvenni a tananyagba, mert szerintem traduktológia enélkül a könyv nélkül mostantól fogva elképzelhetetlen. Köszönöm szépen!